Női szívek megdobbantak, nem? Az biztos. Na hát. Bocelli után. Na hát maradunk továbbra is a zene sodrásában és ennek a vizén, hiszen 4 nagyon tehetséges zenés és az ütőhangszerek szerelmesei adnak majd koncerten, ők nem mások, mint a Talamba együttes tagjai. Szóval lesz ez a koncert Gödöllőn, nagyon különleges, lesz Vivaldi Feat, igen, ez 31-én lesz, és sok szeretettel köszöntjük az ütő együttes vezetőjét, Zombor Leventét, valamint Vénagy Tamás is itt van velünk. Mi is nagyon köszönjük. És a különleges hangszerek, amelyek igen, nem üres kézzel érkeztetek, és több mint 500 van már nektek ilyen mindenféle ütőhangszer? Igen, hát ezt mindig elmondom, hogy a világot körbehálózzák ezek a hangszerek. Most természetesen nem csak ilyen jellegű ütőhangszerek vannak, hanem ha csak simán a mindenféle egzotikus dobokra gondolunk, vagy mi ugye dallamhangszereken is játszunk, marimba, vibrafon, xilofon, mindenféle harangok. Tehát körülbelül 5000 féle ilyen hangszer létezik a világon, és nekünk még csak 5-600 van ebből, úgyhogy még van mit gyűjtögetni. És hol tároljátok ezeket? Nekünk Gödöllőn van a Művészetek Házában a próbatermünk, illetve a raktárunk is, úgyhogy igazi európai körülmények között tudunk dolgozni. Hát, tegnap pont a kaktusz kiállítással foglalkoztunk, és mondta a szakember, hogy minden évben felfedeznek 2-3 új kaktuszfajt, mert hogy olyan eldugott helyen vannak a világban, hogy még mindig egyébként vannak újak és újak. Hát ez a szerény 10%-at, mit ti most említettetek az 5-600 az 5-6 ezerhez képest. Azért, hogyha valaki tud játszani az egyik hangszeren, akkor az jó eséllyel meg tudja szólaltatni, nem azt a műfajt, vagy abból a többit is. Hát ugye amikor az ember zeneakadémián tanul ütőhangszeres szakon, akkor vannak úgynevezett főhangszerek. Tehát ugye vannak a szimfonikus zenekarban fellehető ütőhangszerek, az üsdobok, összeütő cintánya, triangulum, kisdob, stb., ami a szimfonikus zenekarban szerepel. És ugye hát ez már mindenkinek a saját kis tanulmányai múlik, hogy mennyiféle hangszeren tanul meg játszani, mert ugye a lehetőségek tárháza teljesen végtelen. Úgyhogy mi a Talambával innen ilyen abszolút úgy is mondjam, önerőből nagyon sok egzotikus hangszeren is megtanultunk játszani. Most amit mondtál, hogy ha egyiken tudsz játszani, akkor a másikon is, hát nem teljesen így van, mert nagyon-nagyon más technikákat kell használnunk, ugye mi nagyon sok verővel játszunk, egy kezünkbe 2, akár 3 is el tud férni időnként. De akkor ez azt jelenti, hogy folyamatosan képezni kell magatokat, nem? Pontosan így van. Hát Tamás azért így megvonta a vállát, hogy hát akkor ez így valamelyest igaz már, mint ez az átjárás a különböző ütőhangszerek között. Olyan szempontból már arra gondoltam, hogy azért az alapok, azok azért ugyanazok, tehát hogy ritmus, hogy még hogyha abba is vele gondolunk, hogy valamilyen szinten európai módon lekottázunk valamit, hogy mit szeretnénk a hangszeren játszani, de hát a tradicionális népeknél Afrika, India szó sincs erről, hogy kottázás. Nem. És amikor voltunk Nigériában, tanították nekünk a ritmusokat, és hát próbáltuk megjegyezni vagy jegyzetelni, de hát nem. Igen, meg teljesen más gondolkodásúak. Tehát mi próbálunk valamilyen szisztéma szerint gondolkodni. Ők meg teljesen ösztönösen teljesen ösztönösen. Én is például erről is azt hittem, hogy ismerem ezt a hangszert, de kiderült, hogy nem, mert ennek mi a neve? Tudom, melyikre gondolsz egyébként, melyik az a nagyon népszerű, ami hasonlít ehhez? Igen, a hang. A hangpen. Igen. Vagy a pen, az nem az. Hangpen, ez nekünk gyártotta a Bartók Maik, mint látható, ez egy dedikált hangszer. Ennek az a neve, hogy Medidrum, és az ilyen meditációs gyakorlatoknál mi lesz, Barbi, te szólalt? Én ezt már kipróbáltam egyébként. Újbeggyel is lehet, illetve hoztunk újverőt. Két kezed van, tessék. De előbb csak megnézem a hangokat. Megnézed, na kottázz le akkor. Most légy szíves, 2-vel, szólaltasd meg a lelked, ez nem. De nem tudok, nekem nagyon nagy álmom volt egyébként a dobolás, és egyszerűen az, hogy külön mozgassam a kezeimet, meg külön dolgokra figyeljek, ez elképesztően Figyelj, nekem nagyon bejött ez a ritmus, ez a kis dal, de mi lenne, hogyha mondjuk a profikra is bíznek? Szóval tényleg ez hogy néz ki, hogyha... Egyébként ez a hangszer, a Medidrum, ez kelt a hangsor alapján van behangolva, ebből többféle is van. Úgyhogy tulajdonképpen ezekből a hangokból lehet bármilyen dallamot előidézni. Eddig és az anyaga
az egy nagyon-nagyon fontos. Meg tudnátok-e tippelni, hogy készült, miből készült? Hát itt csak a fém, és mondjuk azt azért megmutattad, hogy milyen súlya van, és bele kell kapaszkodni. De nem acél. Az ember. Nem acél, ez valami sokkal nemesebb. Fém ötvezet. Mezőgazdasági alkalmazásban van. Traktornák nem, amikor amit húz. Igen. És ott ezek a tárcsák, amikor abból készítették. Földet kiforgatják, és kettő van összehegesztve dolgozva, és úgy vannak belevágva így szépen ezek a különböző méretű kis vágások, és minél nagyobb, annál mélyebb. Na, mert a Talamba 25 évét említettétek, akkor egy picit azért a koncertről is meséljünk, azért ez a negyed évszázad, ez megköveteli, hogy novemberben lesz a nagyszabású. Igen, de még előtte annyit el szeretnék mondani, hogy május 31-én, tehát most pénteken lesz egy nagyon szép koncertünk, az egyik kedvencünk, ez az 8 Seasons, ez a 8 évszak című koncertünk, és ahogy mondtad, igen, ebben az évben ünnepeljük a 25 éves jubileumunkat, és a MIPA Bartók Béla Nemzeti Hangversenyteremben lesz november 17-én ez a ünnepi hangversenyünk, ahol vendégeink is lesznek. Szena, ő fog énekelni velünk, DJ Buci, nagyon nagy barátunk, aki most nem a tuc DJ-re kell gondolni, egy nagyon művészi DJ, illetve a Cantémusz vegyeskar. A 31-i 8 Seasons, az pedig a Vivaldi. Hát ez a Vivaldi. Ez a Covid miatt született, mert akkor nem lehetett koncertezni, és nagyon untuk magunkat, és akkor találtuk ki azt, hogy mi lenne, hogyha Vivaldi 4 évszakából azokat a tételeket elővenni, minden évszakból egyet, ami ütőhangszereken jól szól. És akkor ezek mellé pedig írtunk hozzá hasonló, tehát tematikájában hasonló talamba szerzeményeket, úgyhogy a tavasznak van Vivaldi tavasznak van egy talamba tavasza, Vivaldi nyárnak van egy talamba nyara, és így tovább. Úgyhogy nagyon érdekes kompozíciók születtek, és azóta már nagyon sok helyen eljátszottuk. Például az A38 hajón is, ebből majd tudunk nektek és a nézőknek is mutatni egy kis ízelítőt, viszont én nagyon szemeztem ezzel a másik hangszerrel, és bár igen, ezt a másik kicsikét is hoztuk, ez egy dél-afrikai hangszer, az a neve, hogy kalimba, és egy fadarab, amire fémből készült kis pengettyű sor van elhelyezve, és onnan varázslatos a hangszer, hogy ilyen kis részgyűrűk vannak minden egyes pengettyűn, és ezáltal ilyen bizsergető, álmosító hangja van. Hát akkor ebben most mi egy picit beleszundikálunk, addig pedig meghallgatjuk az A38 hajós koncertrészet. Köszönjük, hogy itt voltatok. 31-én.